Sziasztok, gyertek és járjuk együtt körbe a Fujit, Japán legmagasabb hegyét. A mai tervünk az az, hogy autóval körbe menjünk a Fuji körül, és a legszebb helyszíneken megálljunk. Az első helyszínünk most itt a Shiraito vízesés, ami a legszebb vízesés itt a Fujinak a lábánál. Nézzük meg élőben. Itt vagyunk a vízesésnél, és gyönyörű ez a helyszín, festői. Ott van lent, fölötte pedig kimagasodik a Fuji hegység. Nagyon nagy szerencsénk van, hiszen ugye ősszel jöttünk, jó idő van, nem esik az eső, a fák ilyen gyönyörű színűek, ilyen gyönyörű piros, olykor még egyik része zöld, másik része már átment pirosba, szóval tényleg nagyon nagy szerencsénk van. Na de mit kell tudni a Fujiról? Jelenleg 100 kilométerre vagyunk körülbelül Tokiótól. Fuji ugye a Japánnak a legmagasabb hegye, 3776 méter. Bár nyugodtnak tűnik, de a Fuji egy aktív vulkán, és az utolsó kitörése 1707-ben volt. Hogyha ránézünk, akkor különleges, tökéletes kúp alakot alkot, ami a világ egyik legszebb vulkánjává teszi. 2013 óta az UNESCO világörökség része, nem csak tökéletes természeti adottságai miatt, hanem a japánok tisztelik spirituális jelentősége miatt is. A Fuji hegynél van egy buddhista templom, és a japánok körében a hegynek a megmászása lelki megtisztulás egyik formájaként szolgál. A hegyhez tartozik egy japán legenda, Hagoromo története, ami szerint a hegyre tenyók, azaz ilyen mennyei lények szálltak le, hogy fürdőzzenek, és egy halász megtalálta a tündérvarázs köppenyét, amely lehetővé tette számára a visszatérést az égbe. A tenyó könyörgött a halásznak, hogy adja vissza a köppenyt, a halász végül beleegyezett, de azzal a feltétellel, hogy előbb lát egy égi táncot. A tenyó eltáncolta a különleges táncot, majd visszavette a köppenyt, és örökre eltűnt az égben. A történet az azt sugallja, hogy az emberi vágyak nem köthetik le az égi dolgokat. A szépséget és a különleges dolgokat tiszteletben kell tartani, nem szabad birtokolni. És végül a halász elengedte a tenyót, így a legenda az elengedés és a tisztelet fontosságára hívja fel a figyelmet. Akkor ide értünk az 5 tó vidékére, amik a Fuji körül helyezkednek el, és roppant népszerű kirándulóhelyek. Nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű látvány tárul elénk, a tó, a hegy, és ott hátul éppen a felhő mögül most bújt ki a Fujinak a teteje. Az 5 tónak a neve Kawaguchi, Yamanaka, Saiko,
motor. Itt vagyunk most az Okigahara erdőben, vagy ahogyan sokan nevezik, az öngyilkosok erdejében. Ez a hely nagyon misztikus hely, és története évszázadokra nyúlik vissza. Az erdő több mint 1000 évvel egy vulkánkitörés következtében jött létre, és ezt, hogyha ránézünk a talajra, akkor láthatjuk is, mert ott a fák között is ott van ez a vulkanikus talaj, és ez azért érdekes, mert sokan elmondták, hogy mikor ide bejöttek, mondjuk egy iránytűvel, akkor az iránytűt azt összezavarta, bementek a sűrű erdőbe, és eltévedtek. Hiszen mágneses a talaj, és ezért érdemes mindig a kijelölt túraútvonalon maradni, de nem csak ezért többek között. Különleges csendes atmoszférája van, a sűrű növényzet miatt elszigetelt és titokzatos érzést kelt, mintha egy másik világba léptünk volna be. Sajnos az erdő évtizedek óta ismert arról, hogy sokan választják öngyilkosság színhelyéül, és ezért nevezik az öngyilkosok erdejének. Több helyen az erdőben figyelmeztető táblákat helyeztek ki, hogy aki öngyilkosságra készül, őket is figyelmeztessék. Vannak szüleik, ugye van családjuk, hogy ne tegyék ezt, illetve azokat is figyelmeztetik, akik esetleg le akarnak térni a kijelölt útvonalról, mert itt évente akár több 100 holttestet is megtalálnak. Összejönnek a rendőrök vagy önkéntesek, elindulnak az erdőbe holttestek után kutatva, és soha nem térnek vissza üres kézzel. Nem csak az öngyilkossági hajlammal ideérkezőknek, hanem a túrázóknak is veszélyes helyez, mivel az erdő az mindenhol ugyanúgy néz ki, ugye mindenhol sűrű fák vannak, aztán a moha, meg a kemény talaj miatt a talajmenti gyökérzet ugyanolyanná teszi az erdőt, és eltévedsz. Ugye már mondtam, hogy az iránytűk megzavarodnak, azt is jelezték többen, hogy az elektronikai készülékek is, tehát így menjen az ember ebbe az erdőbe túrázni. Van is egy japán legenda, miszerint az erdőt Gyürei, vagyis egy nyughatatlan szellem lakja, aki szomorúságot és kétségbeesést hoz az ideérkezőknek. Gyürei a japán mitológia szerint egy olyan lélek, aki nem tudott békére lelni a halál után, mert valami nyomasztó vagy tragikus történt vele, és az Okigahara esetében úgy tartják, hogy ez a szellem azokat a látogatókat veszi célba, akik már eleve szomorúsággal vagy bánattal érkeznek az erdőbe. A legenda szerint a Gyürei észrevétlenül közeledik a magányos vagy kétségbeesett emberekhez, és felerősíti a sötét gondolatokat, mintha suttogva emlékeztetné őket a fájdalmukra. És sokan úgy érzik, mintha valami vagy valaki figyelné őket az erdőben, ami még mélyebb szorongást vált ki. Ez a misztikus jelenlét, amelyet sok látogató érzékelni vél, hozzáad az erdő hátborzongató hangulatához. És most ezeket az érzéseket, amiket leírtak, meg elmeséltek, ezeket most mi is érezzük, hiszen síri csend van az erdőben, és tényleg, hogyha egyre beljebb mész, egyre rosszabb érzés kerít hatalmába. Van még egy történet, ami szintén ide kapcsolódik. A régi időkben Japánban hatalmas nagy élelmiszerhiány volt, és rengeteg családot arra kényszerített, hogy az idős női hozzátartozókat elvigyék távoli helyekre, és ott hagyják őket éhezhalni. Ezt ubaszténak nevezték, és ezt a módszert rengetegen alkalmazták Japánban, de sok történész azt állítja, hogy kitaláció. Viszont a japán költészetben jelen van, és minden legendának van ugye egy valóság alapja is. Na és ezeket az idős szellemeket, akiket hátrahagytak meghalni, a legenda szerint nevezik Gyüreinek, akikről az elején beszéltem. Vannak olyanok, akik szalagokkal mennek be az erdőbe, hogy el ne tévedjenek, vagy éppen ha meggondolják magukat, visszataláljanak. Sokszor előfordult már, hogy a szalagok végénél holttestekre bukkantak. És neked most, hogy itt voltunk egy rövidebb ideig az erdőben, sétáltunk, átvettük úgymond a helynek a szellemét, hallottad a történetet is, milyen érzéseid vannak? Hát
Roppant nyugalom van itt, nagyon finom erdőillat van, ez nagyon tetszik, de nem akarok itt túrázni, pedig imádok az erdőbe lenni, és imádom a nyugalmat, az ilyen finom illatot, ami itt van, de itt nem akarok túrázni, mert tényleg olyan nyomasztó. Főleg így, hogy az ember tudja ezeket a hülye történeteket, pedig gyönyörű, tényleg nagyon szép, de nem akarok. I wish I had the guts to start a conversation with someone. Just be who I am, not care so much about first impressions. So, 'cause I got a feeling that it could be great. Skip all the acts, not playing games. És most pedig igyekszünk fel az egyik buddhista pagodához, egy nagyon ikonikus helyszínre. Az Arakura Fuji Sengen szentély az is része, ez a szentély, annak az 5 emeletes pagodának, ahová most felfele igyekszünk. Ez itt Fuji Yoshihidában van, és 400 lépcsőt kell megmásznunk, hogy erre az ikonikus pagodához felérjünk, és megmutatassuk nektek is, hogy milyen fotóba illő látvány fogad majd onnan minket az aranyló lombkoronákkal itt össze. Fölértünk, hát ha nem bírjátok a lépcsőzést, akkor ne gyertek ide, mert ez azért eléggé megterhelő, de mi volt az 1000 lépcsőfok is szerintem. Hát ja, szerintem is volt. De mi jó kondiba vagyunk, úgyhogy csak egy kicsit lihegünk, és ennyi. Menjünk oda föl, csináljunk egy képet. Felértünk, nagyon tetszik a hely, viszont nekünk turistáknak egyáltalán nem olyan, mint ahogy elképzeltük, mert egy ilyen kis picike helyre lehet csak menni fotózkodni. Amúgy meg, ha ide felmászol, akkor minden le van zárva. És itt az erdőben még majmok is lehetnek. Nézzétek meg, hogy ide szorítják be a turistákat, és akkor itt nem lehet keresztül menni konkrétan, és akkor itt nem lehet konkrétan keresztül menni rajtuk. Küzdeni kell az életedért. De amúgy a kilátás az gyönyörű. A kilátás az nagyon szép. Lehet csodálkozni meg a színek, ezek az őszi színek. Fantasztikus. Amúgy minden évszaknak itt állítólag megvan a bája, télen a havas Fuji, tavasszal a cseresznyefa virágzás, és most pedig ezek a gyönyörű színek. Igen. Na hát ezt is megnéztük, nekem nagyon tetszett, és biztos vagyok benne, hogy a Mercinek is. És ez valami fantasztikus látvány. Egy picit sajnálom, hogy nem havas a Fuji, mert ebben az évben valami oknál fogva, ugye tudjuk az okokat, elolvadt a hó rajta, de reméljük, hogy rövidesen újra fehérek lesznek azok a csúcsok. Nagyon elment az idő, és most itt vagyunk a fizetőkapunál, a Fuji Subaru Line-nál, hiszen az 5-ös táborig fel lehet menni autóval, és attól függően, hogy meddig akarsz felmenni, vannak különböző összegek, illetve hogy mekkora autóval vagy, vannak különböző összegek kiírva. Mi még egyelőre nem tudtuk értelmezni, de 3 vagy 4 ezer jentől indulnak az összegek, úgyhogy mi ezt most kihagyjuk, mivel mire fölérnénk, addigra besötétedne, és egy kidobott pénz lenne ez az egész. Szóval az a lényeg, hogy 2300 méteren van ez az 5-ös tábor körülbelül, és onnan lehet indulni felfele a hegyet, a vulkánt megmászni. De mivel mi most ide nem megyünk fel, mert már látjátok, hogy lement a nap és elég hűvös is van, most megyünk vissza, és megmutatunk nektek egy japán autentikus kis falut. És most pedig megérkeztünk még besötétedés előtt Oshino falujába.
Ez pedig itt a kezemben a japán juharfának a levele, nagyon szép, jellegzetes, és ősszel több színben pompázik a vörösnek rengeteg árnyalatában. És itt ebben az üzletben pedig japán selyemsálakat lehet venni. Nézzük meg! Már látjátok, ezért is mondtuk azt, hogy már nagyon későn értünk ide, meg hogy elment az idő, mert már zárul Mókamiki Mókatára, zár be az összes helyit, ahogy sétálunk végig a falu utcáján. Amiről még híres ez a falu, az a forrásai, mert amikor a Fujiról elolvad a hó tavasszal, akkor ide jön le a faluba, ide folyik le, és nagyon híres ezekről a tiszta vízű forrásokról. De a központba beérve amúgy nem csak a vízé az úr, hiszen mindenfele patakok csörgedeznek, hanem nád tetejű házak is vannak itt a központban, és én úgy érzem magamat, mintha visszarepültem volna az időbe, és egy skanzenba léptem volna be. Itt is bőségesen rendelkeztek náddal, és ezért nádtetős házakat építettek. Ugye ez nagyon praktikus, mert nagyon jól szigetel, könnyűek, és ráadásul még jól is néznek ki. You're glowing in the dark. You're glowing in the dark. Glowing in the dark. Glowing in my heart. You're glowing in the dark. Glowing in the dark. Yeah, you're glowing in the dark. You can make it go away. Glowing in the dark. You can make it go away. You're glowing in the dark. Ma pedig itt a Fujinak a lábánál ismét tonkacot fogunk enni. Nagyon finom volt múltkor, ez is egy autentikus hely. Nézzük meg, hogy mit fogunk ma enni. És itt is vannak ilyen műanyag ételek, hogy meghozzák az étvágyunkat. Ezek is nagyon jól néznek ki, csak kár, hogy nem lehet őket megenni. Ez mi? Cordon bleu? Hoztak nekünk rögtön azonnal, ahogy leültünk, tradicionális macskateját, vagy macsateját. Nagyon finom és nagyon meleg, és jól is esik ebben a hidegben, mert most már kicsit lehűlt az idő, és úgyhogy meg tudjuk melegíteni a kezünket, meg belülről is fel tudjuk melegíteni magunkat. Kértük a szervizt, hogy végre mindjárt le tudjuk adni itt teaszürcsölés közben a rendelésünket. Én sertésfilét eszek, a Merci pedig egy ilyen sajton töltött ilyen rollt, sertéshúsból ugyancsak, úgyhogy igaza lett végül is, én meg azt hittem, hogy rá van megtöltve sajta, de majd meglátjuk. És akkor vannak itt az asztalon különféle dolgok. Például ez itt hagymaöntet, az ott szezámöntet, szójaszósz, ugye fogpiszkáló, csilipor. Na, ezek nem tudjuk, hogy mi, de nagyon finom illatuk van. Aztán szezámmag például. Ez valószínű, hogy curry. Ez nem tudjuk mi, de majd rájövünk. Valószínűleg ez a tonkatsu szósz lesz, ez a barna, ilyen fűszeres, amit ugye említettem, hogy Worcester szószra emlékeztet. Isteni illata van, úristen, ez annyira jó. Közben utána néztünk, és úgy kell csinálni, hogy itt ebbe a kis tálkába kell szezámmagot tenni. Ebből a csilis, paprikás porból kell beletenni. Így. Össze kell őrölni, hogy összeérjenek az ízek, kijöjjön belőlük az íz. És akkor utána az egyik edénykéből kell hozzá önteni, aztán a másik edénykéből. Fogjuk a pálcikánkat, Most pedig meg fogom kóstolni, és lenyalom a pálcát, bárki bármit szól. Pedig ugye az előző részben megtanultuk, hogy ezt nem illik, nem szabad nyalogatni a pálcát.
Ez nagyon finom. Ennyi, bennyi. Arigato. Szóval így néz ki, nagyon extrán néz ki a kaja, a rizs is, a házi készítési szósz, ennek, voilà. És nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű, szép a húsi. Nagyon finom. Most terveztem megkóstolni ezt a szószt. Nagyon jó. Mindkettőnknek nagyon ízlett a kaja, külön az is nagyon tetszett, hogy hoztak macsateját nekünk, aztán amikor megittuk, akkor jöttek újra tölteni, de úgy, hogy kiöntötték az alját, majd a frisset pedig beletöltötték, és az is nagyon finom, meleg volt ebben a hideg időben. Majd, amikor végeztünk az evéssel, hoztak egy másik fajta zöld teát szintén, és az is nagyon ízlett nekünk. Ezek nagyon jó dolgok, hogy ingyen hozzák, olyan természetes nekik, hogy az ételhez ital is jár. Aztán pedig fizetésnél a Tomi, ugye 9 volt a számla vége, a Tomi azt 10-et adott, és még azt az egyent sem akarta elfogadni. Visszaadta és megköszönte, és nagyon örült, hogy itt voltunk, a tulajdonos. Szerintem ez jó dolog, hogy egyáltalán nem várják el a borravalót, hanem természetükből adódóan ők kedvesek és normálisak. Tehát nem úgy van, mint mondjuk Amerikában, hogy ott természetes az, hogy 20% borravalót adsz, akkor is, hogyha egy taplóbunkó vagy. Szerintem ez nem így működik, hogyha szeretnél borravalót, akkor igenis dolgozz meg érte, és a vendég döntse el azt, hogy mennyit ad. Szóval azzal a rendszerrel ott én egyáltalán nem értek egyet. Illetve van még egy dolog, ami tetszik, hogy a számlát rögtön miután megrendeltük a kaját hozzák, ugye lefordítva leteszik az asztalra, vagy beleteszik valamilyen tartóba, és ez azért jó, mert a pincér, amikor mondjuk fizetni akarsz, akkor nem kell rávárnod, hogy hé, fizetnék, meg összetapogatja utána a pénzt, a visszajárót. Szóval sokkal higiénikusabb, gördülékenyebb az, hogy amikor végeztél, felállsz, és ott van a bejáratnál a kassa, ott tudsz fizetni. Igen, szóval visszatérve a borravalóra, erről én nekem is az a véleményem, hogy ha akarunk, akkor adunk, és ne várja el tényleg tőlünk senki, mert hogyha valaki normális szervizt csinál, akkor mi úgyis fogunk adni borravalót, és hálások leszünk neki, de hogyha ha valaki tényleg még rá se szolgál, és elvárja, és ez egy fokozat, hogy elvárja a 20%-ot, a következő fokozat az az, hogy már bele van rögtön a számla végösszegbe építve a szervizdíj, azt azért egy kicsit úgy erősnek tartom. Nagyon sok helyen, egyre több helyen van így, már nem csak Olaszországban, hanem akár Magyarországon is, de szerintem ez nem jó. Szóval azért sem jó, én azért sem gondolom ezt jó dolognak, hogyha bele van építve a szervizdíj a számlába, mert erre akkor rálát mondjuk a munkaadó is rögtön, és akár ennek is egy bizonyos százalékát lehet, hogy el is veszi a pincérektől, vagy a személyzettől. És akkor ugye Amerikában az meg a másik, hogy nincsenek ezek a vendéglátásos emberek megfizetve rendesen, beszéljünk itt pincérről, akárkiről, és ne tőlünk várják azt el, hogy mi az ő munkaadója helyett kifizessük az ő bérét, hanem igenis kapjon rendes fizetést. Persze kapjon borravalót, nyilván fog borravalót kapni, hogyha olyan szektorba dolgozik, de legyen egy rendes fizetése. Ez a véleményünk erről. Itt meg egyszerűen nem is tudják a borravaló fogalmát sem értelmezni. Most pedig megyünk vissza a szállásra, ennyi lett volna a mai videó. Szerintem elég tartalmas napunk volt, és tartalmas videót csináltunk itt a Fujiról, meg a környékéről. Hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Ja, és legyetek csatornatagok! Fizessetek elő, nem fogjátok megbánni, hiszen hamarabb nézzétek meg a premier videókat, hamarabb kaptok hozzáférést, és tudunk akár személyesen is beszélni, illetve
az ajándékcsomagot innen Japánból se felejtsétek el, legyetek ti a szerencsések, akik megnyerik ezt a jó kis értékes relikviát. Ugye egy szaké már biztos, hogy van benne. Until we crashed and burned.